Sziasztok! Bemutatom nektek az új családtagunkat. Ő fogja a kis farmunkat majd őrizni, védeni. Lénának hívják. Tegnap reggel indultunk érte Ócsára. Egy kis tanyán volt a 5 kis testvérével és a szüleivel. Nagyon aranyos, kis barátságos kutya, nagyon kis vagány. Tegnap, mikor hazahoztuk, elkezdtük őt megismertetni a másik 2 kutyával, elfogadták őt. Már a labrador kutyánkkal, a Dinával incselkedik. Annyira szívünk bennőt már most. Kis édes, eszik, iszik rendesen, önállóan. 6 hetes kis baba. Tegnap vettünk neki nyakörvet, tálat, tápot, mindent, amire szüksége van. Úgyhogy egyelőre ennyit tudok elmondani róla. Róla is fognak készülni videók, vele is, ahogy megnő. Minden izgalmas kis pillanatát meg fogjuk örökíteni. Jó van, meg kell neki szoknia a helyet. Nagyon kis pici baba, nagyon féltettük őt a másik 2 kutyától, de nagyon örültek neki. Hát ő még kis baba, már a labrador kutyánk elkezdett felette anyáskodni. Ugye ő is nőstény, nyilvánvalóan dolgoznak benne a anyai ösztönök, de nagyon kedvesek voltak vele, a Foxy kutyánk is. Csókolom! Úgyhogy sziasztok, köszönöm, hogy megnéztétek a videót.